Most innen vedd, mikor ma Slender ki van írva. Ha veszed? Ha veszem. Nem fogok szakadni akarom. Gyerünk már. Indítsd el. Nem láttad, mit csinál? Fasznya. Kussoljál. Faszom már ilyenkor rég indítani kéne, te pöcs. Na akkor tehát itt vagyunk Slenderman, haverommal játszunk. Itt a nappali mód. Fánál kezdünk, ok. Basz meg le fog szakadni a karom. Ezt ki nem szarja le. Basz meg laptoppal vegyük fel inkább a picsába. Ne. Jó ez így. De várjál is meg csak a gimicubiáig legalább. Gimme to me hair! Kussolj már. Indítjuk. Ott egy papír. Jó, Úristen! megvan az első. Megvan az első. Közeledni fog Slender, hú de kemény geci. Cst, hang. Ó, beindul a menet. Ó. Vedd ma a halkapra. Jó, tudom csak. Most szar akkor, hogyha beszaradt mind a kettőnket. A fasz szorad be. Mint előbb, na? Akkor beszartam nagyon. De az meg egy hajszájra volt olyan, bazd meg, láttad? Az kemény volt mondjuk. Reméljük itt lesz Slendiba. A fasz. És papír. Slendiba, a lófasz lesz itt Slendiba. Szerintem itt a Platón lesz. És a Plató átulján. Vagy nem. Vagy itt. Ez az! Happy! Ajaj. Slenderman bácsi itt most figyelni fog minket. Na csak egy gimicubi, egy Dani léci. Oks. Ki? Hoppá. Hallottad? Hallott. Ott van! Ó, bazd meg! Úristen! Ne! Nem megyünk? Menjünk vissza. Most nem akar, most ne fuss neki. Köcsög geci Slender. Anyád! Agyad! Megbaszlak Slender, bazd meg. 2 papírunk van még, ne szórakozzál velünk. Az már vesztes menet. Na, egy hátra nézés, Áni, benne vagy? Na. Ott van a köcsög, ne! Menj be a házba. A faszt is, merre menjek? Várj, arra menek. Bazd meg. Fú, ez... És ma liheg az emberem, a kurva életbe liheg. Jobbra. Balra. Balra menjél. Jó, arra megyek. Ugye itt lesz? Erre. Balra. Jó, nézzük a klotyóba, bazd meg, itt lesz. Nem lesz itt a papír, nyakon baszom. Legyél itt, kérlek. Anyád. Na Hát most itt mind a ketten beszarunk, ha itt van, ugye tudod? Hát azt ki nem szarja le, megéri. Én már nem is nézem. Merre? Előre. Nézzél. Mindegy. Elnézhettél volna jobbra, na mindegy. Menj be balra. Ijesztő. Ott Ott a van! papír, ez az! Can't run. A kurva életbe. Menj is ki. Elkap. Megfordít, megbaszom anyját. A csalagút. Bazd meg, valaki kiabált nekem. Most? Mindegy, menjél. Hátra nézek? Ne! Utána Menjél! játszunk egyet a Geri. Na, hátra nézek? Ez nem a Geri. Szerintem nem tudom ki. Hátra nézek? Ne! Na. Menj be a barlangba. Nem, már úgyis már vesztett. Ennyinél nem követhet. Kurva anyád! Túl közel van. Az már vesztett esély. Csalagútba nem lesz feladom. Ez Jó. az. Itt a 4. papír. Figyelj basszus, nem megállítani, hanem... Hallod? Kicsit leszeszem. Faszt. Hölgyeim és uraim, kis pihenő. Dani, előről toljuk. Igen? Most már nem kell. Ki ez? Hozd meg, ezt tettük le. Igen, és újra kezdtem. Basszom, bazd meg pedig. Még ki volt ez? Mindegy, első Volt az. fölvétel. Nem rossz.